Közel 100-an vettek részt a koszorúzáson Dombováron vasárnap délután. Az eredeti Kossuth szobor csoportnak helyet adó Szigeterdőben Kerényi Zsolt alpolgármester mondott beszédet a március 15-ei nemzeti ünnepünk alkalmával. Felelősségteljes, felemelő, egyben szívet melengető érzés március 15-én ünnepi beszédet mondani. Felelősségteljes, mert az emlékezésből nem lehet kihagyni a jelenből adódó összehasonlításokat, párhuzamokat. Felemelő, mert az első felelős magyar kormány tagjainak otthont adó helyen mondhatom el gondolataimat. Szívet melengető, mert a magyarság legbensőségesebb ünnepe, amit nem csak a Kárpát-medencében élő, de a nagyvilágban szétszóródott magyarok is tiszta szívvel ünnepelnek. Külön öröm, hogy városunk 50 éves évfordulójának évében a dombováriak együtt közösen emlékezhetnek, ami sajnos idén a budapestieknek például nem adatik meg. Az ünnep jelentőségéről máig ható üzenetét foglalta össze a humán alpolgármester, a hazaszeretetről, a nemzettudatról és az önfeláldozásról beszélt. 1848 és 1956 forradalmárai Szent István országát, a független magyar államiságot akarták visszaállítani. A szocializmus szinte helyrehozhatatlan károkat okozott az emberek lelkében. Nagyon hosszú volt a 45 év. A nemzettudat, hazaszeretet, önfeláldozás üres fogalmakká váltak. Dombováron a március 15-i megemlékezés az két részből állt volna. Az egyik itt a Kossuth szoborcsoportnál a koszorúzás. A második rész az ezt követően az ünnepi műsor az apácai iskolának a dísztermében. Többszöri ülésezés után nagyon nehéz döntést kellett hozni a város vezetésének. A döntés az pedig az lett, hogy a szabadtéri részét a műsornak, tehát itt a parkban a koszorúzást azt megtartjuk, a másik része pedig a sajnálatos helyzet miatt elmarad. Az ezen dátum által jelképezett korszaknak köszönhetjük gyönyörű himnuszunk keletkezését, zászlónk piros-fehér-zöld színeinek hivatalossá válását, illetve azt, hogy országunk fővárosa Pozsony helyett Budapest, hivatalos nyelve pedig a latin helyett a magyar lett. Büszkének kell lennünk tehát erre a napra. Nagyon fontosnak tartom, hogy mai március 15-i alkalmával legalább az emlékezés koszorúit elhelyezhetjük. Azért mondom ezt a legalábbot, hiszen a központi ünnepélyeket, illetve a tervezett városi ünnepélyt sajnos az ismert járványveszély miatt le kellett mondanunk. De úgy gondolom, hogy ebben a helyzetben és ezen a napon és ebben a fokozódó szituációban különösen fontos az, hogy az emberek egymásra találjanak, összetartsanak, és nemzeti ünnepünk alkalmával kifejezzék hálájukat a hősöknek, hiszen olyan pillanatokat élünk, amikor erre azt hiszem különösen szükség van. Az ünnepség végén az önkormányzat, az intézmények és civil szervezetek helyezték el koszorúikat. A rendezvényen a Dombovári Zenész Egyesület idézte fel a kor jellegzetes dallamait.